Üdvözlet mindenkinek! A mai videóban arról szeretnék beszélni, hogy hogy modellezem magát a vasút üzemet is itt a kis terepasztalomon. Vágjunk is bele! Egy sima, normál mezei terepasztalon, ahol elindítjuk a vonatunkat, körbe-körbe járkál, az nagyon szép tud lenni, hogyha van hozzá egy szép épített környezet, fák, állomás, egy kis nyílt vonal, nagyon jó kis időtöltés, de egy idő után unalmas tud lenni. És ilyenkor jön be az szerintem a képbe, hogy az ember elkezdi nézegetni, hogy hogy lehet ezt a játékot kicsit érdekesebbé, kicsit valósághűbbé tenni, hiszen ugye a nagyvasúton elég ritkán fordul elő olyan, hogy körbe-körbe ugyanazon az állomáson a szemünk előtt így elhalad ugyanaz a vonat. És itt jön be a képbe maga a vasút üzem és annak a modellezése. Ehhez elsősorban szerintem kell egy olyan terepasztal, egy olyan létesítmény, ami támogatja azt, hogy mi valamilyen szinten modellezni tudjunk egy akár egy alapabb vasútforgalmi helyzetet, például egy vonat keresztezést, egy vonat előzést, esetleg tolatási mozgásokat, akkor különböző olyan mozgásokat, mint például hogy egy dízelmozdony lejár a szerelvényről, villanymozdony jár rá helyette, egy dízelmozdony elmegy mondjuk tankolni, és hasonlóak. Szóval ehhez kell egy olyan környezet is, amiben ilyen dolgokat tudunk mi is magunknak csinálni. A vasútüzemhez ezen kívül ugye hozzátartozik nagyon sok ilyen kis apróság, mint például a megfelelő jelzések a terepasztalon. Ugye, amikor nem elégszünk meg annyival, hogy egy darab zöld jelzőt kapcsolunk, csak amikor ki akarunk járni az állomásról, hanem szeretnénk megjeleníteni valós jelzésképeket is az asztalon. Ehhez hozzátartoznak még a hangok is. Legyen itt akár szó állomási hangos bemondásról, vagy akár arról, hogy ugye a mozdonyokat ellátjuk hangdekóderekkel, hiszen ez is rengeteget hozzá tud adni a dolgokhoz. Mennyivel jobb az, amikor mondjuk egy dízel mozdony úgy indul el, hogy van hozzá hang is. Ez itt szerintem sokkal többet visszaad az élményben, mint az, amikor hang nélkül csak úgy eltekerem a kontrollert, és akkor elindul a mozdony. Nem véletlenül mondják egyébként, hogy a hang egy mozifilmben például legalább az 50%-áért, tehát a felér felel az egész élménynek. Hát ez szerintem a terepasztalon is igaz tud lenni. De a vasútüzemi dolgokhoz hozzátartoznak még az ilyen kis apró másik zörejek, például a kalauzsíp, például az, hogy az ívekben csikorog, nyikorog a szerelvény, az, hogy rosszabb pályaszakaszra érve vannak olyan rossz pályahangok, mint amiket hallunk mondjuk egy igazi vonat elhaladásakor is. Magának a vasútüzemnek az egyik legérdekesebb és szerintem legmozgalmasabb része az maga a vasútállomás. Ez is célszerű ugye úgy kialakítani az embernek a terepasztalát, hogy nyilván a vasútállomás lesz az a hely, ahol nem csak elhaladnak a vonatok, hanem ezekre a különböző kis mozgásokra, különböző kis eseményekre is sor kerülhet, hiszen itt fognak keresztezni a szerelvények egymással, itt lehet félreállítani szerelvényt, itt lehet kitolni egy rakodóra kocsikat, ahol majd megrakodják őket, és sok minden más. Én már többször ugye elmondtam, hogy eleve a tervezéskor úgy számoltam, hogy maga a terepasztal alkalmas legyen arra, hogy a simán körbejárunk a vonattal, nál komplexebb dolgok és műveletek is elvégezhetőek legyenek rajta. Ugye az állomáson pontosan ezért vannak kihúzóvágányok, csonkavágányok, ezért olyan az állomási vágánykép, amilyen részben ugye ez egy nem valós állomás, ugye ilyen állomás nem létezik a valóságban, viszont a valóságbeli állomásokról kölcsönöztem azokat az elemeket, azokat a dolgokat, hogy igazából hogy is néz ki egy olyan állomás, ahol különböző mozgásokat lehet végrehajtani. Nagyon hasznos tud lenni a vasútüzem modellezéséhez az is, hogyha van egy olyan hely, ahova a szerelvényeket elrejtjük. Tehát az, hogy legyen egy olyan tárolónk, ahol a vonatok
várakozni tudnak. Ez azért fontos, ugye, hogy ne az legyen, hogy elindulunk a vonattal innen, és megérkezünk ugyanoda, hanem elindulunk a vonattal innen az állomásról. Az elkerül a tárolóba, és helyette akár egy teljesen másik szerelvény jön vissza. Ez is például nagyon sokat tud dobni azon, hogy színesítsük a játékot, színesítsük a vasút üzemnek a modellezését, hiszen ugye az embernek ilyenkor lesz egy olyan érzése, hogy na, hát elment ez a vonatunk, és ő most nem jön vissza, hanem jött helyett egy másik, ugyanúgy, hogy a való életben ott, és ugye jellemzően ugye elmegy egy vonat, akkor az jó esetben néhány óra múlva fog ugyanazon a vonalon visszajönni, vagy ugyanabból az irányból egy másik hasonló vonat érkezni. Magának ennek a vasút üzem modellezésbe, ugye szerintem ezek a dolgok, amik bele tartoznak, és nekem eddig az a tapasztalatom, hogy ugyan némileg körülményesebb így játszani a telepasztalunkon, mint mondjuk úgy, hogy elindítok egy szerelvényt, és akkor ő folyamatosan körbe és körbe jár, viszont sokkal érdekesebb és sokkal jobban leköti az ember figyelmét, és valahogy többet visszaad abból, mint amennyit mondjuk így látni tud az ember akkor, hogyha kimegy egy valódi, tényleges állomásra, és ott elkezdi figyelni a forgalmat, hiszen ott is ugye az van, hogy folyamatosan jönnek, mennek különböző vonatok, tolatási mozgások vannak, és hát folyik az élet gyakorlatilag. Magának ennek a vasút üzemnek a modellezéséhez egyébként nem kell feltétlenül valami nagyon komplex, nagyon bonyolult, több szobányi méretű telepasztalra gondolni szerintem. Igazándiból ugye az alapokat el tudja kezdeni az ember már úgy is, hogy van mondjuk egy darab látható állomás minimum két vágánnyal, és van mondjuk egy rejtett tárolónk szintén két vágánnyal, ugye ezen már megoldható az, hogy ne ugyanaz a vonat jöjjön vissza, illetve ne ugyanaz a vonat járkáljon folyamatosan körbe-körbe. Itt egyébként szembe jön megint csak a tervezés, amit ugye sokszor mondok, hogy amikor egy ilyen létesítményt szeretnénk megépíteni, akkor bizony gondolni kell arra, hogy ott milyen üzem fog folyni. Ebben a témában egyébként a Martin nevezetű svéd youtuber kollégának vannak nagyon jó videói, ő például részletesen elmagyarázza azt, hogy milyen vonaldiagramokkal építette meg ő a saját kis rendszerét, és azt, hogy mennyire fontos az, hogy legyen valamilyen célja a telepasztalunknak, és ne csak úgy beleépítsük a semmibe. Jellemzően nekem egyébként az a tapasztalatom, hogy nagyon sokan, akik előbb-utóbb megunják a kis telepasztalunkat, azért unják meg, mert ilyen dolgokra nem gondoltak, és bizony az van, hogy idővel azért még felnőtt emberek számára is eléggé unalmas tud lenni az, amikor ugyanazt látjuk, és csak körbe-körbe mennek a szerelvényeink, és nyilván egy idő után cserélgetjük a vonatokat rajta, meg minden, de amikor így belekerülünk abba a dologba, hogy egyszerűen elértük a korlátait az asztalnak. És olyankor nagyon rossz az, hogy mondjuk belefetszörtünk egy-másfél évet az építésbe, és aztán megvakarjuk a fejünket, hogy hát igazándiból ez az asztal, ez így ebbe a formába ennyit tudott. Úgyhogy szerintem ezért fontos az, hogy amikor az ember így tervezget, vagy gondolkodik egy ilyen építési projektbe, akkor gondoljon abba is bele, hogy magát a vasút üzemet is érdemes modellezni, és hogyha a vasút üzemet is modellezzük, akkor azért saját magunknak is adunk nem kevés olyan kis feladatot, illetve olyan kis plusz dolgot, amivel aztán jelentősen ki lehet tolni egy létesítménynek a határait, nem fizikailag, hanem üzemi szinten. Például a kokáért mondok egy olyan dolgot, hogy egy olyan látszólag egyszerű feladat, mint például egy mozdonycsere, tehát amikor megérkezik az állomásra egy villanyvontatású szerelvény, és arról lejár a villanymozdony, és egy dízelmozdony kerül rá. Például ezt így, hogyha tényleg úgy lemodellezzük, hogy rendesen kapcsoljuk a jelzőket, rendesen kapcsoljuk a vágányutakat, a váltókat, tolatási jelzőket kezelünk közben, mondjuk hangosak a mozdonyok is mellé,
és ott is be vannak állítva, hogy jönnek a különböző szétkapcsolás, összekapcsolás hangok, stb. Stb. Akkor egy ilyen egyszerű művelet egy ilyen 4-5 percig is simán el tud tartani. És nekem például sokkal jobban leköti a figyelmemet, mint az, amikor csak így hús, átsuhal a szerelvény a terepasztalon. Úgyhogy érdemes ilyenekbe belegondolni. És hát emellett ugye számtalan olyan példa van, amit lehetne még mondani. Kocsi rendezések, kocsi kisorolások, tehervonatoknál az, hogy kocsikat kisorozunk, félrerakjuk a tárolóra őket, majd utána egy másik tehervonat fölveszi, ott is ugye tolatási mozgásokat kell végezni. És egyébként emellett lehet olyanokkal játszani, például, hogyha train controller vagy valamilyen másik számítógépes vezérlésük van, hogy mondjuk az állomáson közben folyik valami minimális forgalom. Tehát, hogy vannak vonatok, amik így elmennek, azokat meg kell várni, akkor utána lehet kimenni, tolatni, visszazárni a szerelvényre, közben jön a másik irányból egy vonat, és akkor utána tudunk elindulni végül a célállomásunk fele. És már egy fél órát el tudunk tölteni szerintem egy viszonylag egyszerű dologgal is így, és sokkal élvezetesebb, mint az, amikor kitekeltük a kontrollert, és nézzük, hogy körbe-körbe megy ugyanaz a szerelvény a terepasztalunkon. Magának a vasútüzem modellezésnek egyébként a nagy mesterei, még itt az említett Martinon kívül az amerikai modellezők, ilyen a NS Modeller 24 nevű modellező társunkat szoktam követgetni. Hát ott elég komplex terepasztal épült az utóbbi pár évben, és nagyon sok videóban nagyon jól leírja és elmondja azt, hogy gyakorlatilag így az egész terepasztal úgy lett megtervezve, úgy lett megépítve, mint ahogy a nagyvasút is. És nagyon jó kis mozgásokat, nagyon jó kis feladatokat lehet rajta végighajtani. Vannak ilyen videók, hogy mondjuk az egyik tehervonat elmegy A pontból B pontba, B pontból kisoroznak kocsikat, akkor azokat beviszik egy ilyen kis üzembe, ahol kiürítik őket, utána az üres tehervonat lemegy egy szinten lejjebb, ott megpakolják szénnel, utána följönnek vele, és akkor közben van egyébként másik vonatforgalom is, tehát nagyon érdekes dolgokat lehet igazándiból csinálni, hogyha túllépünk azon, hogy van egy asztalunk, amin csak körbe-körbe mennek a vonatok. Érdemes egyébként ebbe az irányba körül nézelődni, érdemes ezeket az említett youtubereket megnézni, linkeltem itt a videóba az ő kis csatornájukat, mert rengeteget lehet egyébként tanulni így a vasút üzemi modellezéséről is tőlük. Ez ugye hazánkban nem nagyon van ilyen irányú tartalom, meg nem nagyon vannak ilyen irányú modellezők, ugye egyedül a Fremósokat tudom említeni, akik ők azért eléggé profin csinálják ezt itt hazai viszonylatban. Ugye a Fremónál az van, hogy konkrétan ugye vonathoz tartozik vonat személyzet, mozdonyvezetője van, ugye vannak kocsikártyák, van menetrend, ami szerint közlekednek az állomásokon, és ugye van állomásfőnök, ők is beszélgetnek egymással, engedélykérések, naplózások, tehát nagyon profin lekövetik azokat a folyamatokat, amik valójában a nagyvasúton folynak, és külső szemlélő számára lehet, hogy ez egy kicsit lassú, de ha benne van az ember, akkor nagyon élvezetes dolog tud lenni. Nagyjából ennyi lett volna itt a mai videónak a témája szerintem. Nem is próbáltam meg ennél jobban, mélyebben belemenni itt a dolgokba, igazándiból innentől kezdve így rátok bízom így a kommentekbe, hogy ha van még valami olyan, amit így ehhez gondoltok hozzáadni, akkor írjátok meg. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, további szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek!